Nincs semmi gondom, reggel van az időnapos. Mindenki tudja, hogy én vagyok a szülinapos. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Az idő rohan, velem is egy éve szaladt, ezért most látszik egy szarkaláb a szemem alatt. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Fordítva élek, és nem leszek már agilisabb. Ki tudja miért, annál inkább szenilisebb. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Hol a torta? Idő óta folyton elhagyom a szemüveget, és nem tudom a szövegemet. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Mostantól fáj már a derekam és hol a hajam. Hangosan sikíts, ha azt akarod, hogy meghalljam. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Negyedik szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ötödik szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Hatodik szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Hetedik szülinapom, pom, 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 pom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. századik szülinapom, Pom, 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 pom. Köszönöm. Na végre elaludt a gyertya.